Parancsoljon, hölgyem, meghoztam. Köszönöm. Hol vagyok? Mondja meg, hol vagyok. Ott, ahol lennél kell. A börtönben. Úgy néz ki, te még nem tudod, mi vagy. Hát, dehogy nem tudok. Egy egyszerű LPS. Egy kis faluból. Nem, te egy varázsló vagy. Ez hülyeség. Mutasd be, mit tudsz. A varázslók hercegnője vagy. Majd elkapom a koronát, ha legyőztelek. Még egyet? Hagyjál békén! Ez mi? Jaj, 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 jaj. Psst, ha? Ide! Tessék? Jó, hogy megmentettelek. Gyerünk, gyorsan elkül, menekülj. Egyetetek. De hova? Majd elmondom, hogy gyere. Oké. Na, ebbe? Igen, ebbe. Cipzárasz ki. Most menj be. Oké. Én is bemegyek. Na, itt vagyunk. Wow, az a kicsi ennyire nagy helyre vezetett. Varázslat. Olyan varázsló, mint én. Mondd csak, neked is van varázselőd? Igen, hát én nem egy varázsló vagyok, hanem egy varázsló tanonc még, de még sokat tudok. Sok mindent. Többet, mint te, majd kioktatlak, vagy az én tanárom, ahogy akarod. Jobb lesz, ha te. Nos, itten biztonságban leszel, mert itten van étel, van ital. Itten bírsz enni, inni, minden menedékbe vagy. Hajrá! Köszönöm, kedves vagy. Szívesen! Itt úgyse fog minket megtalálni az úrnő. Hogyha te mondod... Láttam, hogy erre jöttek, keressétek tovább. Én itt érzem a szagát. Én itt érzem a szagát, úrnőm. Ó, tényleg, a nevedet még meg se kérdeztem. Hogy hívnak? A nevem Clara. Szép neved van, Clara. Az enyém Lilla. Örülök a találkozásnak. Mondd, honnan jöttél? Én zárt helyről, Kisdombos utcáiról. Az hol van? Egy olyan helyen, amit te nem ismersz. Mondd te, honnan jöttél. Nagyon messziről. Németországból, Brettenből, Girlshausenből, 11-es ásztámból. Erről én még nem hallottam, na mindegy. Szerintem nagyon jó barátnők leszünk. Ezt remélném. Itt biztonságban leszel. Hála neked. De jó.